Nem egyértelmű a közterületi maszkviselés szabályozása az ellenzéki vezetésű Vácon. A polgármester ugyanis csak ajánlást fogalmazott meg a kérdésben, nem tette kötelezővé. Az egyik fideszes képviselő ugyanakkor azt állítja, értesülése szerint született határozata a maszkviselésről, de az csupán a polgármesteri hivatalban van kifüggesztve, az ügyfélfogadás pedig jelenleg csak bejelentkezés alapján lehetséges. Van, aki nem hord, van, aki hord. Nagyjából ennyi a biztos a váci közterületeken, ami a maszk használatot illeti. Matkovics Ilona, az ellenzéki összefogás polgármestere november 11-én jelentette be, hogy Vácon csupán ajánlást fogalmaz meg a kötelező maszk használatról. Azóta senki nem tudja biztosan, hogy kell-e hordani a maszkot, vagy sem. Én úgy tudom, hogy nem. Tegnap pont ezt beszéltük a fiammal meg a férjemmel, hogy csak Budapesten kötelező. A vonatkozó kormányrendelet a 10 000 fő fölötti településeken a polgármester hatáskörébe utalta a köztéri maszk használat szabályozását. Vác polgármestere közösségi oldalán azt írja, hogy november 15-e után felülvizsgálja az ajánlott maszkviselést, ám azóta nem tájékoztatott arról, hogy ez megtörtént-e. Mokánszki Zoltán, a város egyik fideszes önkormányzati képviselője azt mondja, ő is csak hallomásból értesült arról, hogy állítólag megvan a rendelet. A polgármester asszony a rendeletet megalkotta a maszkviseléssel kapcsolatban, és viszont mivel a jegyzőirodába függesztették ki, a jegyző pedig saját hatáskörbe hozott egy olyan döntést, hogy a polgármesteri hivatalba csak úgy lehet bemenni, hogyha előzetes telefonos egyeztetés történik. A közterületi maszkviselés szabályozása városonként változik, egyre több polgármester dönt azonban a kötelező maszkviselés mellett.